Na, nézd, mit hoztam neked. Nézd. Heartbreak. Egyébként kérdésem van, lehet, hogy ez most vicces, hogy pont így adás közben kérdezem meg, de az, hogy Hearth, az mi a fenét jelent hával a végén? Tehát... Szerintem az ilyen kandalló tűz, meg ilyesmi. Jó, fúha. Egyébként az a Hearthstone, ez a World of Warcraft világában ez ilyen kis kövecske, amit hogyha így megnyomsz, fél óránként meg lehet nyomni, akkor visszavisz arra a helyre, amire beállítottad. Most azért nem mondom, hogy a fővárosodban, mert a legtöbben odaállítják be, szóval ilyen teleportkő. Tudod, hogy ez milyen olyan, mint a vesekő. Ha jó helyen nyomod, akkor előbb-utóbb mentő visszavisz a városi kórházba, igen, és mindig ott csak ez sokkal gyorsabb, igen, jól mondod, egyébként nagyon jó hasonlatot hoztál. Hát a eléggé fejlődj is elájulsz, és gyors vagy. Tehát ez egy nagyon, egyébként tudjátok, mindig szeretek a dolgok mögé nézni, és ez így segít a valóságot megtalálni. Megláttad szerintem itt az eszenciáját ennek a Hearthstone-nak, örülök neki. Szeretnélek bevezetni ebbe a csodálatos játékba egyébként. Akkor gyorsan a practice-re nyomj ki. Mielőtt még... Practice-re? Jó. Az egyébként ugye, ha jól sejtem, az azt jelenti, hogy gyakorlás, igaz? Tehát... Gyakorlás. Na szóval van egy csomó ilyen hősöd, Warcraft világából ismerős vannak Warcraftok, Warlockok. Warcraftok? Minden borral kezdődik, Warrior. Van itt ilyen rúzs, meg druid, meg mage, meg mindenféle. Ezek az én kis deckjeim, amiket már itt csináltam, de hát bármikor csinálsz te magadnak is egyet, itt a My Collection menüben, talán itt ezt meg is mutatom. Hű. Ja, és amikor azt mondod, hogy itt ten, hogy is, ja, itt igen, csinálunk egy új decket, akkor itt beállíthatod, hogy milyen hős akarod csinálni, vagy kezdeni, és akkor ezt bepakolsz 30 lapot, és akkor így harcolunk egymással, erről szól ez a kis játék. Játszottál már kártyás játékot? Azt kell tudni rólam is a kártyás játékokról, hogy én játszottam, de bármelyik kártyás játékot tanultam meg, másnap elfelejtettem. Ezt tudom, hogy nagyon gázon hangzik, ez 21. így volt. Semmi, nem. Te én még a passziens jegyzem meg, póker sem. Semmit így, mindegyiket megtanították, mindegyiket játszottam, és mindegyiket el is felejtettem. Úgyhogy... Na de szontyi vagyok most, akkor hogy mutatom be? Rögtön bemegyek itt a mély vízbe, Viszont magic-ezni azt tudok. De mi? Uh-huh. Komolyan? Na hát akkor ez sem lesz nehéz. Az egyetlen, amit valahogy megegyeztem, bár annyira jó nem vagyok benne, de el tudok benne játszolni. Most rögtön először egy ilyen húsvér ellenfelet keresek. Remélem, ekkora láma lesz, hogy egy fél óráig gondolkozik egy lépésen, és jól el fogjuk tudni nyújtani ezt az adást. Nincs időlimit a lépések között semmi. De van, le van korlátozva, de azt hiszem az 2 perc, és már az is egy szenvedés. Egyébként a múltkori esethez visszautalva, ugye most fölvesszük a hangot. Nagyon jó, ugye ti is halljátok. Mi az a tesommal együtt fogunk játszani, egy ellen. Én tényleg ugyanúgy néztek ki, jaj, de jó nektek. Én fogok kezdeni, kiválasztatjuk azt, hogy melyik lapot akarom lecserélni. Azt mondtad nekem a videó előtt, hogy egy ilyen halembert keresünk. 2 halember is van, melyik halember kell? Ezek murlokok ott van az alján, ez egy murlok seregem van, látod? Erre építettem a kis paklimat, hogy gyorsan betámadom murlokokkal, és ő meg mérges lesz, hogy meghaltam az elején. Na, az a lényeg, egyszer én jövök, egyszer ő. Itt az életerünk, látod, neki 30, nekem 30. Itt jobbra van a kis speciális képességünk, ez minden hősnek más, mindig nálam, ez most gyorsan átadom neki a kört. 2 izébe kerül, manába. Itt vannak a mana kristályaink, ezek körönként nőnek, tehát minél előrébb vagyunk a játékban, annál... Úristen, ezt erre elpazarolja, de kis buta. Na minden, annál nagyobb erejű kártyákat hozhatunk le. Itt vannak a kártyáknak az, hogy mennyibe kerül a lehozása, ez egy lény, tehát... 2 támadó értéke van és 3 életereje. De most egy kérdésem van. Ezzel meg is támadom az ő hősét, puf. Ezt így az evolúciónak hogy volt jó, hogy van egy hal, akinek ilyen nagy szeme van, ami valószínűleg sötét helyen él, de ehhez képest lábai vannak, meg minden, tehát ez így hogy működik? Igen, ez egy ilyen kis vicces teremtménye a Warcraft világnak egyébként. Ilyen mocsarakban élnek, és ilyen furcsa hangot adnak, amit így hallani is fognak szerintem itt a nézők. Na, ő lehúzott egy ilyet, ezen azért van pajzs, ezek már egy kicsit különlegesebb kártyák, mert hogy ennek tauntja van, az azt jelenti, hogy ha én meg akarom támadni az ő hősét, hiszen az a cél, hogy meghaljon, akkor nem tudom, mert ez beáll elé, mindenképpen ezt kell támadnom. Jó, mi? De én most inkább elszívom az életerejét, 2 sebzésre, meghal a következő kör. Gyűjtöm a mana kristályokat, hogy egyszerre több ilyen morlokat le tudjak hozni. Hát ez mindegyiknek itt hogy mit csinálnak. Ez a Battle Cry az azt jelenti, hogy amikor játékba kerül, akkor azt csinálja, ami utána van írva.
Most elhasznált egy ilyen kártyát, amivel még egy manát használhat. Mint éjjjevek. Ne lepődjetek meg, ha hirtelen nem tudjátok, miről van szó. Én is csak nézek, hogy itt dobálnak ide kártyát, oda kártyát. Egyszerű, jön egyszerű, nagyon egyszerű. Most van 4 manakristály, abból egyért lehozta ezt. Látod? És van maradt még 3, azokban azt fogom csinálni, hogy... Lehúzom ezt. Hú, de paranoiás azt ott vág, ez a szegény murlok. De jó ez a, ennek az a speciális képessége, hogyha egy másik murlok játékba kerül, akkor ez a lény kap plusz egy támadást. Ja, én azt hittem, hogy annyira megijed, hogy elbújik, és azért tovább életben marad a meccs végéig. És akkor át is adom neki. Ja, abban a körben nem támadhatnak, amikor lehoztam őket. Ez a zzz, az az volt ott a rajtuk. Azt hittem, ez majdnem minden kártyajátékban van, ez ilyen summoning sickness-nek hívják. Na! Jó pofa volt, ezt meg is mondom neki. Play, te macsom disznó. Most lehúzok egy ilyen követ, ennek segítségével majdnem mindent tök olcsón le tudok használni. Látod, lement az értékük egyre, meg ilyenek. Ezt be is hozom. Ez azt jelenti, hogy 2 kártyát lehet húzni. Megköszönte neked a mit is? Azt, hogy szép volt, azt mondtam neki. Ú, de sok kártyája van. Tűha. Ő is lehozott egy ugyanilyet, az azt jelenti, hogy most nagyon drága lapokat hozhat le, sokkal olcsóbban. Ettől most mérges vagyok. Az ő köre elején el fog pusztulni ez a kövem, úgyhogy most minél több mindent le kell hoznom. Nem tudok. Azt mondtad, hogy kis butus ehhez képest jól megszivat, ahogy én most nézem. Hát, ja, de... Az a jó, hogy itt a végéig nem dönel, hogy mi van. Most már ez a kártyám, ez, ennek az a képessége, hogy minél több ilyen teremtmény van lent a pályán, annál olcsóbb. De jó. Ja, és most már csak 3-ba kerül, úgyhogy... Tengedi óriás. Akkor biztos jól úszik. Azt mondom, hogy ezt lehúzom. És most már csak 2-be kerül. Szerintem most nagyon meg fog lepődni. Kész a sárga. De mindegyik alszik. Így van. Thank you. És most itt vannak a halember seregem. Olyat nem lehet neki mondani, hogy dögölj meg, vagy valami szép dolgot, csak kérdezem. Nem lehet vele, ez az összes, amit így... Threaten, meg lehet fenyegetni, jaj, tessék. És most... Összekarcolom a kocsid! Nem. Eddig milyen kedvesen beszélgettetek, most meg közölted, hogy összetöröd a lelkét. Na, bocsi. Bocsot. Egy lapon van neki, van egy csomó. De... Milyen kifejező ez a beszélgetés közben? Igen, nem nagyon. Csak a barátaiddal tudsz beszélni. Azt tudod, hogy ő kicsoda? Ő nem, az a Tanzula? Ja, igen, Tanzula. Tanzula. Na, látod, milyen... már ilyen értékes lapokat hoz le ő is. Látod, az... Mi az ott? Orlogróf? Vagy milyen? Jó ég. Igen. Köszönöm szépen a megjegyzést. Az lesz, hogy... Ez mivel csak a következő körre tudnám elpusztítani, ezért az úgy is értelmetlen, úgyhogy inkább ezt. Azért remélem, megvan a gépfegyveres páncéltörpe, ott a kép kellős közepén. Ez azt mondja, hogy 2 sebzést okozna, olyan kéne, ami 3-at okoz. Van olyan látszajat? Nem mi? Nem. Akkor mit kell nézni? Melyiket is? Az a baj, hogy csak úgy tudom megölni, látod őt, vagy úgy tudom támadni, hogyha előtte... Gyógyítani nem tudja magát egyébként? De! Vannak speciális képességek, amivel gyógyíthatja magát. Na most kell tudnom mondani, hogy megeszed a lelkét. Most amikor már hiába kattintasz az entől, ne? Mi van? Csak nem futottunk bele egy bugba, ugyanis a játék még béta, nem? Thank you. Na. De mi, most mi van? De. Nem! Na jó van, akkor kiszünet, mindjárt jövünk, jó? Köszi, srácok! Na re! Hát visszatértünk az a helyzet, hogy egy ideig elment az internet, úgyhogy ez egy ilyen dolog sajnos ezeknél a játékoknál, nincs internet, nincs játék, aminek ezért nem szeretném. Aminek viszont örülök, hogy így is nyertesnek érzékelt a meccsünket. Ugye tudod, hogy ez bug, tehát nem kéne így lennie ilyenkor valami... Nem, valószínű az volt, hogy a játékban egyébként ilyenkor 2 percre egy beállt a hősöm, nem tudta a másik, hogy mit csinálok, és feladta a meccset. És ja. Csak ezért nyertem valószínűleg egyébként, hogyha ő végigvárja, akkor biztos azt érezte volna, vagy az lett volna az eredmény, hogy ő nyert. Na szóval, egyébként neked melyik tetszik? Mutasd rá! Én nekem, mert mire gondolsz? A hősöknek az arc,
az a artwork-ként nézd meg, figyelj, mert csinálok neked egy jó videket. Ez a TEDx lesz. Na, melyik tetszik? A nénit kérem, a nénit, felső sarokból. A vörös ruhás nénit? Igen. Biztos, hogy nem az ő biztos, szakállás, hogy bácsi? Nem. Most az én dekkem, vagy a TEDx-ed? A kék szemű lány. Jó vörös ruhás lány. Nagyszerű. Csinálok neked egy vörös ruhás lány. Na szóval. Mindegyiknek van saját képessége. Ezekből. Ja, egyébként minden kártyából kettő lett maximum a pakliban. És vannak lények, akiket lehúzhat. Látod, itt vannak a költségeik. Óriás csirke, angry chicken. Az látom, mert megvan a kedvenc lényem. Igen. Ez elég érdekes, ezt így most kaptam. Az a lényege, hogy enrage, öt támadás. Ez azt jelenti az enrage, hogyha meg van sebesülve, akkor kap plusz öt támadás, de mivel csak egy az életereje, ezért nem értem, hogy lehet megsebesíteni, úgyhogy kapjon öt támadás. Azonnal meg is hal, úgyhogy... Van értelme ezek szerint. Van, valami taktikát biztos rá lehet építeni egyébként, csak még nem tudom, hogy itt. Na szóval, most bármire rábőkedsz, valami tetszik, az berakjuk neked, jó? Csinálunk neked egy saját deket. Mit szólsz? Oké, ez itt pont jól lesz. Ez a ruha nélkül démonhölgy. Na várj, előbb berakjuk a képességkártyaidat. Itt vannak ilyenek, hogy... Aha, ez nem kell. Mert itt mondani akartam, hogy én nem... Mondjuk ezt, ezek mind egyébként, ezekben nincs olyan sok. Van itt egy jó kis izé. Ez is szép. Ez ilyen visszarakja az ellenfél kártyáját a kezébe, ez úgy megszivatja. Azt hittem rákérdez, hogy szap. Szap. Na már beraktunk 13 lapot, úgyhogy ma olyan sok nem kell. Többi az legyen lény, én azt mondom. Itt lehet látni egy költségekben, hogy állunk. Én úgy szoktam, hogy kb. Így a 2-es-3-asból legyen a legtöbb, a több meg így lefele menjen, úgyhogy nézzünk ketteseket, jó neked? Milyenek ez? Mutassam, amire rábüksz, azt berakom neked. Várj, most kettesek, az így... A két manába kerülnek, az azt jelenti. Két manába, akkor kérek a kalóznőből, a farkasból. A farkasból. Menjünk egyet jobbra, én szerintem. Igen. Jó, vaníliát kérsz? Csak pisztáciát kérek. Jó, pisztáciát, jó. Mi legyen még? Hát azt nem kérem, az nem, túl ronda, jobbra. Oké, jobbra még, menjünk. Ennyi, no. Ez kettesen. Várján. Jó lenne a panda. Ó, kettesben már túl sok van, bocsánat, ezt vissza kell raknom. Hármas, jó. Hát ez esetben viszont akkor ott ezt az úriembert a bal felső sarokban. Bal felső. Jó, húzol egy lapot, amikor egy lényed megsérül. Ez az csinálja. És ez miért jó? Nem kérdezünk, jó? Jó. Rendben, akkor jobbra, ha kérhetem. Jobbra. És én maci, az pont jó lesz ott. Vagy nem, cica, a bal lent. Cica, cica. Jó, most cica. Ezt nem lövöd fejbe, ugye? Én nem, majd az ellen. még berakhatunk mondjuk kettőt, hármasból. Jó, akkor jobbra. Menjünk még. Hát, nem is tudom, ez a óriási ilyen szupermajom King Kong utánzat itt a bal alsó sarokban érdekesen néz ki. Kettőt? Vagy egyet? Egy bőven elég lesz, és akkor mondjuk legyen az utolsó, ez a Wolf Rider, igen. Ja, nézzük, hogy állunk. Jó, négyes. Tűha. Hát. Te mi ez az ilyen aranyozott király? Ezek a ritkák. Úgy ritkák, hogy ilyen különleges megjelenítést kaptak, de ugyanazt tudja, mint a többi, csak aranyozott a sztárna, az úgy, hogyha lerakod, akkor az így e-pénisz növelés. Mint a Harry Potterben. Fú, de király, nekem akkor... ilyen varázspálcám van, neked olyan, nekem aranyozott, nekem meg üzd és sárkány tojásból van. Mit? Nem na, szeretném ennyi. Tudni, hogy milyen varázspálcám van, ezt így. Hát, pedig, jó, oké, mindegy. Az a két fejű ogra az ott pont megfelel. Berakom, de ha elfogadsz egy tanácsot, annyira nem hasznos ez a kártya, mert ez a varázslatodnak a erejéhez azt hozzá, ez meg nem annyira varázsló karakter. Jó, akkor menjünk jobbra inkább, és... Hát ez is varázslás. Ez is azt csinálja, hogyha varázsolsz, akkor lerak egy ilyen... Akkor vissza balra. Ezek jók, ezek a tauntosok, ez azt jelenti, hogy megállítja az ellenfelet valamilyen szinten. A Divine Shield is jó. Akkor legyen Divine Shield, az lehet, hogy jól jöhet. Kettőt hogyha. Rakok bele. Egyébként csak egy kérdés, én ugye így ránézés alapján választottam a hősömet, hogy miben jó? Harcos, azt elmondtad, de... Hát a Warcraft világában ez egy ilyen hátulról mindenkit jó hátba szúrok, és aztán jót röhögök rajta, utána tíbeggelem a hulláját című karakter, úgyhogy nagyon jót választottam, meg kell, hogy adjam.
Nem túl kedves, nagyon sokan utálták nagyon sokáig, de szerintem most már azért elég egyensúlyban van a többi karakterhez képest. De még visszatérve, nem adok neked még egy ilyet, ez is jól néz ki, jó? Hű, de király. Felgyorsítsam itt a dolgokat. 5-ös, 6-osból, ahogy jönnek már, aztán az igazán tápos dolgok. Nézd. Ez így úgy néz ki, mintha Terence Hill Goblinnál alakult volna. hát, esetleg lehetne az első Tauntos Abomination. Így nagyon jó fel, igen. Gyönyörű. Esetleg a sárkány, bár mondjuk nem a spell damage-es, inkább ja, annyi még, hogy látta ezt a pöttyöt a közepén, ez mutatja a ritkasságát. Ha nincsen, az tök alap. Jól van, tudom, elmondtad, nagyon ritkák, nagyon király. Nem, az az alap, a kék a ritka, és a ez fehér az is tök alap, a lila az már epic. Akkor legyen a lila epic. Hadd. És van narancsárga, az a legendary, abból csak egy lehet a pakliban. És hol van neked a narancsárga? Hát hol? Jól látod? Van nincs, valamilyen, nincs, csak nem ebbe. Várjál, lehet, hogy itt a 6-os. Ott van, tessék, hoppá, na, akkor őt tegyük bele. Már csak azért is, hogy egyszer letessem, hogy hés rá. Jó. Tudjátok, amikivel játszotok. Még 5 lapot berakhatunk, rakok be neked valami magas szintűt, nézd, ezek már ilyen nagyon magas szintűek. Nagyon jó, bármit. Amit... Jó, nem, az a baj, hogy nem nagyon szeretsz válogatni, de hát nem. Nézzük még, ezt is berakom neked. Hú, de szép, én Taura emberke. 3-asból még berakok neked valamit, mondjuk ezt, nem, ebből csak egyet, meg ezt, aztán menjünk. Na, ez a te paklid. Nem adtunk neki nevet. Az lesz a neve, hogy Csocsó römízni tanul. Römízni tanul. Ez nagyon jó főleg, hogyha ezt látják mások is. Nem, á, de hogy nem. Egyébként nem. Épp akartam kérdezni, hogy á, de hogy ez a teljes többi. Gyakorlás, mit szólnál hozzá? Jó. Na figyelj, átadom neked az egeret. A billentyűzet úgyse kell. Az egeret átadom. Válasz ki a Csocsó Revizni tanul című paklit. Ott van, igen. Aha. Ja, és válasz ellenfeled. Ki legyen az ellenfeled? A kék szemű lány? A pirosat összeengeded a kékkel? Nagy így van, lesz. Így van. Ebből születik meg a zöld szemű szörny. Az lila lesz, vagy? Jó, a színvak zöld szemű szörny. Szintévesztő. Fú, ezt látom, hogy... Igen, na, figyelj, tudd van, hogy az elején ezek lesznek a kezedben, de nem fogod tudni lekasztolni őket, mivel mindegyiknek 3 a költségén. Azt csinálom ilyenkor, hogy kiveszem a magas szintűeket, így, confirm, egyet tudsz így üzenni, és akkor, ha szerencséd van, berak egy kisebbet, mint például most. De ez egy képesség, nem egy lény, látod, nincsen életereje, meg semmi. Az visszarakja az ellenfél lényét a kezébe, jó idegesítő lap. Mivel most nem te jössz egyébként, de mivel nem tudsz mit csinálni. Ez egy csak enter. Igen. Ha zöld az enter, akkor semmiképpen nem tudsz, illetve semmit nem tudsz csinálni, mindenképpen meg kell nyomni. Ő ezzel indított, igen. Rakétáznak. Ez egy rakétáznak. Ez egy hosszú barátság, így kezdődik. Na. Azt ez mondja, nem jó, ez képes. Az egy lény. Aha. Ez egy lény. Géne. Ezt kipróbáljuk. Várjál, ez akkor érdemes kijátszani, ha már van egy fegyvered, de mindegy, így na, is. Akkor próbáljuk meg ezt. Nem, jó volt ez. Ragla, úgy lesz sokáig. Igen, meg úgyis kinyírják meg minden. Nem tudsz más csinálni, azt jelenti a zöld enten, úgyhogy már mehetsz is. Oly jelen játszol, normál nehézség. Csak fú, szóval. vannak raptorok. Látod, ez a kettő, hogyha összekerül, az azt jelenti, hogy te kettőt sebzel az ő kettő életerejére, az megha, ő meg 3-at a te 3-adra, úgyhogy kiütitek egymást, ha esetleg neki mész. A zöld azt már tudod csinálni, csak be kell osztanod a 3 manádat, hogy mit csinálsz. Aha. Nézd, vannak lehet 3-as manás izéid, képességeid is esetleg. Jó, az nem lényeg. Nem, ez ez azt jelenti, hogy ha valakinek jó magas a támadó értéke, mikor csatába hozod, akkor lehozod, az azonnal kinyírja. Ez lehet, hogy nekem hasznos lenne. Ezzel bárkire nyomhatsz 2 sebzést. Igen, ezzel ki tudnál nyírni az ő... Igen, erre gondolom. Hogy hívják át? És csak így? Aha. Most történt. Meghal, és most be tudnál támadni őt, hogyha ráhúzod. Úgy nézd. És mehet is. És ennyi volt. Aha. És következő kör. Hát még csak ilyen 3 van. Milyen szépen lefejeltem. Kis anyám. Na és hozott ezért bosszúból egy aligátor neked, egy krokodilt. Mi a különbség kettő között, tudod-e? Aha.
Jó. Egyiket sem akarom megsimogatni, az biztos. Wolf Rider, na dobjunk le egy ilyen Wolf Rider bácsit. A barátomoknak egyébként egyszer volt ilyen kis mini aligátoruk, azt hittük, hogy ilyen kis semmit nem csinál, és így részegen oda ment hozzá, majd adok neked kokit az orrodra, meg minden. De tudod, hát ezek ilyen hidegvéri állatok, ott egész nap csak ott fekszik, hogyha ott hogy három hónapra, akkor se történik vele semmi egyébként. Na mindegy, így oda megy, hogy adok neki kokit. A szegény gyerek akkorát kapott az ujjára, egy ilyen így tűéles fogai voltak, nem volt nagy, így akkora volt mondjuk, mint az alkarom, plusz a farka, és így majdnem leszette az egyik új percét szegénynek, így alig bírta kiszedni a szájából. Na látod, most már azok a 7 életereje van, úgyhogy támad be szerintem őt, a hősét. Mármint most mire gondolsz? A karakterét támad be. Aztán visszarakhatod mondjuk a kezébe a lapot. És akkor... A száppal? Aha, a száppal. És ez hogy így? Aha. És azt mondom, hogy ezért hoztam le négy manáért, utálok te mocskos disznó, és még van hármad, úgyhogy lehozhatsz valami. Ez jó. Ja, annak ennek a speciális képességed az, hogy rak egy tört a kezedbe, vagy nem nagy sebzésű, és azzal is támadhatsz, tehát olyankor a hősöddel is tudsz támadni. De ezt már nem tudom, mit megcsinálni. Nem, elfogyott, látod, jobbra nem tudom. Manád. Lehozta újra, és most morgolodik mocskos csocsó. Na ez egy manakristály, ezzel kap egy ingyen manád, és lehoz még egy ilyen mocskos raptort. Szereted a mocskos szót, arra már eljöttem egy ideje. Bocsánat, igen. Na. Mit csináltál? Elhasználtál két manát. Biztos? Várjál. Próbálkozom még, ismerkedem. Nem rossz csere egyébként, mert ő hármat fog ütni rá, hogyha a következő körben. Nem, próbálok kikattintani belőle ezt képest. Hát akkor mégiscsak kell a billentyűzet. Hát lehet, hogy másról sem. És őt én megtudjam, vagy ez inkább ostoba ötletlen? Esetleg lehozhatom ezt a jó fejet. De nem tudod lehozni, mert elhasználtál. Ja, tényleg. Megütheted, ha gondolod, mert valami fog történni vele, nem emlékszem, hogy mi volt a képessége. Ja, most aktiválódik is, hogyha valaki megsérül a csapatodba, akkor húzol egy kártyát, az elég hasznos dolog. Ezt lehúzhatod, ezt. Ennek van egy ilyen pajzsa, ez azt jelenti, hogy az első ütés, amit rámérnek, az lepereg róla. Ez nem is rossz. Te támadhatsz egyszer. Más igen, nem csinálsz. Ha megtámadod a lényét, az készí fel, hogy ő is visszatámad, úgyhogy támad meg a hősét. A zöld. Csak a zöld. Ja, hogy ilyenkor csak... Ja, hogy én magam támadom. Engem, mert van tőröd, látod? Azzal a képességeddel raktál a kezednek fegyvert. De annak ilyen durability-e van, tehát csak annyiszor használhatod, amennyi azon a pajzsikban van. Na, lebirkázta az állatodat. Csináld belőle egy 1-1 lényt. De ez hogy tehet? Tehát a bír... Gonosz ez a játék, ez gonosz. Na hát ez egy jó fegyver, az berakhatod a kezedbe, ha gondolod. Várjál, vigyázz, óvatosan nézünk, mit csinál? Hova? Már mit? Olvasd el, hogy mi van ráírva. Hogy okoz egy sebzést, amikor lejön. Tehát ezt rálőheted szerintem egy ellenfélre. És most van egy tőröd, aminek van 2 sebzése, ezzel... A hősöd ilyenkor támadhat ennek köszönhetően, és akkor van... Ja, úgyis jó. Hát... Tök mindent. Visszaütött a birka. Várjál, az micsoda az a mellette lévő? Ez? Nem egy minion damage, minions... Ja, az azt jelenti, hogyha rárakod a mellette lévőkre, rásebzi a támadását. Hát de nincs mellette. Nincs mellette senki. Igazából ez mindegy. Az mit csinál? Hát azt gondolod, előheted egy mana, de van még... Ja. Az csak játékban húzod automatikusan, csak hősre érvényes. Paf, oda néz. Na, szép volt. Most még megtámadhatod még egyszer őt, vagy a lényét. A lény egyelőre sok vizet nem zavar. Egyébként igen, jól látod, mert csak 2 sebzése van, neked meg még van 26 életerőd. De még csinálhatok valamit, nem? Csinálhatsz csak azok képességek, amiket nem érdemes kihasználni. Ja, igen, azt meg érdemes olyanra használni, hogyha majd lehúz egy ilyen nagyon erős lény, ilyet például. Az lenne jó, a 7 életereje lenne. Vagy támadó értéke, akarom mondani. Hát van egy ilyen, mondjuk 4-es támadó értéke van, és... Nem, a életereje, de... Na, tényleg, bocsánat. Viszont... Húz játékba! És azt mondom, az megállíthatja a 6-os legalább egy körön át, és már az is valami. Azt csinált, hogy a Betrayer-t rálakod az ogréra, akkor kinyírja a mellette lévőt. Az
Sobrera, az, igen. Jó. Mondjuk, ja. És hát nem tudom, kezd el támadni a hősét, aztán nézzük, hát ha megadod. Azt rakja be egy tört a kezedbe, még annyit tudsz csinálni. Aztán és ennyi volt a körül. Na mostantól lesz veszélyes az az ogra. Ogre. Ah, oh, látod, hét lett az élete, izéje, támadója. A következő körben lehúzod a izét. Ez Game Hunter-t, igen. Már meg még kiosztja a lapjaidat. Ah, látod, ki tudod nyírni a hetest. Hogy. Nem egészen tudom követni, mi történik, de... Hát ami kártyára rá volt írva, tehát a 7 támadó értékű vagy annál nagyobb lapokat, azonnal kinyírja a játékba. Úristen, milyen... Lehozhatod a hatosodat. Behúzott egy lényt melléd. Ez egy... Ilyen megjegyzett A köröm elején elpusztít egy bármilyen random lényt a pályán, tehát a tied is lehet, és húzol egy lapot. Ajajajaj. Hát nem biztos, hogy túlélik mondjuk ezt a kört. Hát nem. Nem most sejtettem. Ő megpróbálta. Szerintem egy ilyet adhatok a kezemben. Hát most nagyon jó lenne egy Betrayer oda beközépre a egyik Wolfridernek. Hát most más se. Na várjál, nézd, mit kaptál. Lehozod, akkor választasz a lényt és lemásolod. Hát igazából... Ezt tudom igazából lemásolni. Hát húzd le a pályára előbb, igen. És most lemásolhat egy bármilyen lényt. Aha, kész. Végeztél, mert nincs... Ezt nem lenne? Ja igen, nem most tudom már többet. Most de van még, a hőssel támadhatsz. Ez egyébként egy nagyon jó kis kártya, ez a Raid Leader, mert azt csinálja, hogy mindenkinek ad plusz egyet, aki mellette van a csatába. Látod, ezért ötös a támadója. Ha a következő körbe bejutnak téged, akkor véged, papám. Na most a középsőre nyomja el Betrayert. Az azt, a másik. Ez, aha. Ellene fordult a saját embereinek. Hát én a helyedben most leszappolnám azt, tehát ami ott van, igen, az utolsó. Tört a kezedbe, és támadj mindennel. Here we go. És talán a következőre meg tudod ölni. Hú, ez fájt neki, mert csak 5 életereje van. Hát attól függ, hogy most mit fog csinálni. Most leszedte rólad a pajzsot. Nagyon könnyen fordulhatnak itt a dolgok. Hát ilyenkor, amikor már ilyen 15 életerőd van... igen, egyébként igen. Mert... De attól függ, hogyha vannak lent lényei. De mivel nincs lent egy lényese, így már nem nagyon változhat semmi. Ha lehozott volna egy olyat, aminek tanultja van, akkor elhúzódhatott volna még. Minusz 2-re ütöttem, hát ez csúnya. Annyira megöltem, hogy minuszba hazd. Szét gibbelted az egészet. De esélyek a szintet lépsz, és akkor kapsz az ilyen basic kártyákból, illetve a, mit tudom én, pár szintenként kapsz a basic kártyáiból párat, tehát kinyitsz speciális képességeket, amiket ezek a hősök használhatnak. Na, jó volt mi. Vásároljunk, ideje elmenni shoppingolni. Direkt. Ott a jó ég. Direkt így, hogy meg akartam mutatni, hogy hol lehet elverni a fizetésedet. Itt valódi pénzért lehet venni valódi dolgokat. Hát van az, hogy valódi pénzért, látod? 2 csomag, 7. Csábító ajánlat, ez a 45 eurós, jó mi? igen. És ez legalább olyan, hogyha egyszer megveszed, akkor mindent viszel, vagy ez ilyen... Hányat kéne vennem ahhoz, hogy boldog legyek? nincs annyi pénz. Olyan 10 ilyen 40-es csomag, én úgy érzem. De akkor sem inkább a kártyákat javaslom, hanem valami más. Na, szóval, aranyért is lehet vásárolni egyébként. Aranyát meg ilyen napi küldetések teljesítésével kapsz. Naponta lehet egy ilyen 40 aranyasat megcsinálni. Kiszámoltad könnyen, 3 nap alatt összeszedhetsz egy paklit. Vagy fogod magad is egy játék áráért veszel 40 paklit. Igen. Hát valamiért, ugye már leszem őt mindig. És látod, 5 lap van egyben, ezek között lehet, biztos, hogy van egy ritka, de lehet több is, és a többi mind ilyen alapkártya. Mindig eszembe jutnak ezek az én gold farmerek, akik ezt csinálják egész nap.
Csak azért, hogy a pénzes embereknek több cuccuk legyen, most azt gondolj bele. Ezzel... Hát itt nem lehet, mert nem igen. lehet kereskedni a cuccokkal, ezt így egyébként így nagyon jól megoldották, hogy mint, miért nem, nem? Hát nem vásárolhatsz. Ja, hát csinálsz egy accountot, és ezt adod a gold farmernek, aki farmeri neked a goldot. De nem? Azt nem, mert annyira egyszerű, szóval egy nap alatt így egy ilyen meccs... epic. Egy nap alatt... Mit tudom, megcsinálod, kapsz egy napi küldetésre, és azt megcsinálod egy óra alatt, érted? Vagy óra, hát még annyi se kell, 10 perc egy meccs egyébként. Hogyha kettőt kell nyerned általában, gyorsan megvan. Beúzom az utolsót is. Valahogy összekötötték a játékot a Warcraft univerzummal, vagy csak a lények annak onnan meg. Nem csak a lények. De iszonyú lehetőségek vannak ebben, szerintem így nagyon sokan el fogják verni a pénzüket. És ha egy kártyában már kettőt van, mivel csak kettő lehet egy pakliban egyszerre, akkor jöhet a crafting. Szét lehet szedni azokat, amikből több van. Fel is ajánlja a játék, hogy szétszedjünk párat, szét is szedünk. És ha összegyűl ilyen, egyébként ha szétszeded, akkor ilyen arcane dust lesz belőle. És azokból az arcane dustból lehet készíteni kártyákat itt a crafting. Látod, ami még nincs meg, nagyon vágysz valamire. Mondjuk erre, akkor ezt meg lehet csinálni, csak ez ritka, ez macsok drága, ez 100-ba kerülne. Melyik a legritkább és legdrágább kártya a játékban? Hát a epikeket lehet csinálni, én nekem kell is egy epik egyébként, amit meg akarok csinálni, és most, hogy végre összejött be és írlom, az a halemberes dekkembe kell, tudod? Ja, amit mutattál nekem, a halembered, ja igen, ó, de szimpatikus fiatalembernek. De ez 400-ba kerül, ez nagyon odát meg kell csinálni. Nem lehet volna egyszerűbb csinálni róla egy screenshotot és kinyomhatni? Na, ezt azért kaptam, mert megvan az összes morlokom, és ezért kaptam egy legendárt. Igen. Ezt be is kell raknom a morlokos dekkembe, bocsi. Morlokos dekkembe. Egészben csak ilyen halacskák vannak. Igen, ez a halemberes dekkem. Azt mondja, ki kell belőle szednem párat, az a baj. Mit szedjek ki? Annyira nincs. Olyat szedj ki, aki nem halember. Jó, én rábeszéltél. Nem halembernek nincs itt a helye. Így van. Jó. Na, azt berakjuk ezt, meg amit kaptunk. Vannak ilyen perfect lane deckek, hogy mondjuk csak halember, csak ork, csak ogre? Hát olyan van, hogy még ilyen halember, meg kalózos van, de hát ezeket nagyon-nagyon-nagyon nehéz összerakni, hát meg nagyon sokat kell költeni. Hát gondold el, hogy egy ilyen decket, mint az előbb, amit kibontottunk, 3 nap alatt szerezhetsz, ha nem költesz pénzt. De ha költesz pénzt, persze meg... Csináltad azt, hogy nagy nehezen összejön valami ezekből a murlokokból, de nekem nagyon nagy szerencsém volt egyébként, hogy így összejött. Meg, hogy itt ülök melletted és játszottam. Az is nagy szerencsé, hogy ismerhetlek, igen, és hogy indulsz mellettem. Kis, próbára is teszik ezt az új decket. Ha, de ezt most te fogod játszani, mert én nem akarom. Jó. Jó? Jó. Egyébként ilyenkor mi történik? Mi ez az ilyen? De ez így mit ábrázol? Kis animáció, hogy... Azt hitt, hogy valami tényleg mágia történik a háttérben, ez is mindig ugyanott áll meg, vagy ugyanazt mutatja. Tehát nem ír ki mást, csak azt, hogy versus opponent? Nem ír ki, hogy noob, vagy ilyesmi, értem. Itt a römizni nem tudó csocsó. Ez nekem jó is lesz. Na most megnézem, hogyan játszol. Most tényleg nyersz-e anélkül, hogy kiesni a játékból? Nem szeretem ezt a mocskos Hunter fajtáját. És szerintem meg fogom verni. Eltökéltem magam. Megverem, akkor megverem. Kezdjük is úgy, hogy... Ne üdvözölgessél, jó? Jó, greeting. Jó, mennyi. Mellé nyomtam, na. I greet you. Jaj, már megint csal, nézd meg. Manakristát lehoz, hogy rehozhasson egy ilyen kettes szintű titkos valamit, ami ott meg is jelent, ez nem tudom, hogy mi. Valószínű az, hogyha betámadom, történik valami. Tehát akkor magyarán ő nem csal, csak jobban játszik. Egyedül. Nem. Most valami történik fog, ha én csinálok valamit, nem fogom tudni, hogy mit. Valami történik, ha te valamit csinálsz, de igen. Nem tudod, hogy ez a valami mi. Az hívják secretnek, látod? Aha. Ez addig titokban marad, ameddig... Nem hozom. Ameddig nem titok. Na ezt szeretem, amikor így az ellenfél így fél óra mire feléped. Na ezt nem szeretném, ha játékban maradjon, mert az azt csinálja, hogy amikor lehúz egy ugyanilyen vadállat lapot, beastet, akkor húz egy lapot. Na én azt nem akarom. Inkább elszívjuk az élet erejét. És támadunk tovább. Húha, már most eléggé...
előnybe de, kerültél. Igen, igen, de ez nem sokat számít, mert behúz mindjárt egy ilyen tauntos 5x5-öst, és akkor így úgy fog lepattani róla minden emberem. Na tessék, megint megölhetsz egy cicát. Hát jó ez neked? Erre vártál. De nézd, milyen mérges cica. Ez nem baj a medve. Ugyan már. Meg lopakodó cica. Nem úgy, nem nagyon tudna lopakodni, egyszer lila színe van. De lopakodik, lopakodik, élet. Mi lilák az erdőben a fák? Igen. Nem. Ez arról a vidékről jött, ahol lilák a fák. És nem tudok rálőni. Hát ott látod, látod, látod. Az internet istenei nem akarják, hogy macskákat halálsz. Ez van. Addig nem lehet megtámadni, ameddig ő ki nem jön a láthatatlanságból. De igazából addig, ahogy látom, megölöd. Hát én... Hát nem hiszem, hogy lehúzhat bármit. Van egy ilyen képesség, hogy lehozza, és mindenkire sebez 3-at, és akkor... Oh, viszlát. Tessék. Erre gondoltál? Pontosan. Nem is mindenki... Ja, ójaj. Látod, kitámad. Jó, hát még mindig ott tartasz, hogy 26 a 18 életerő ellen most is. Ez szeretem, mert ezzel húzok egy lapot, ha megadom. Na mit hozzak? 3-as marlokot, vagy 4-es marlokot? A mörlök válogatás. Igen. Támadás! Mitől van még két életereje? Ja, ez ad mindenkinek kettőt. Ja. Na mi van, mi van, mi van? Megkukultál? Most kell neki azt mondani, meg is fenyegetem, hogy... Igen, igen, hogy megeszem a lelkét. Összekartalom. Vagy nem, azt mondja, hogy... Szenvedni fog a lelkét. Húha, húha. Már megint előtte ezt a nyilas dolgot. Wind Fury, ez kétszer támadhat. Azt mondja, hogy... Tudod mit? Aha, azt lehozzuk. Ez itt hosszad. Au. Secret! Na, megtámadja, az volt a secret, látod? Hogyha megtámadom egy lényét, lehoz 3 kígyót. Hát de ezek nagyon kis ilyen, hát hogy mondjam. Először is alasztanak a kígyók, másodszorban csak egy-egyesek. Igen, de mindjárt ő jön aztán azokkal így támadhat. Ki tudja, lehet nála van egy ilyen képesség, hogy minden kígyó plusz 10 sebzés. Hú, hát én nyerésre állok, mit szólsz? Ja, mondtál valamit. Egyébként lesz, alig várom, legyen iPhone-ra meg izére, iPad-re meg, ez az Android-ra. Mondja csak iPad-re, iPhone-ra, de ez az igazi. Nem iPhone. Szeretem az iPhone-t, fúj! Fúj iPhone. Corruption. Na így ez a... Korrupció, ajaj. Ezt megkapja. Ilyen vastag pénzes borítékot kapott? Na most akkor te oroszlán, te most elfordulsz, jó? A hatodik menetben lefekszel. Ez az van, hogyha meghal, akkor behoz még egy két darab 2x2-es hiénát. Na, add meg neki a kegyelemdöfést, hiszen már csak 7 életed el van. Jó. Nincs gyenge szegény. De nem tudom megölni, mert eltüntette a lényeimet, amint látod. Ez azért van, mert nem bíztál a képességeidben. Nem tudom mi lesz még itt, izgalmas lehet. 3 életereje van, bármi lehet. Igen, megvan. Szerintem. Behozott. Jó, semmelyik nem tontos, úgyhogy azért a következő körbe bármi, hogyha marad bármilyen lényem. Aucs, minusz 2 pontra jött meg. Igen. És miért őt támadod? Miért? Hát persze, hogy azért, mert... Ajaj. Látod? Ja, ajaj. Látod, hogy bármi változtat? És most bejön a két, mi van, meghalt akkor. Na, hát erre most már... ilyen! Jézus! Na, hát az jó, ott, igen, az ugye? Előbb behozzuk ezt. Hűha, az 6-ba kerül, de úgy csak 5-be fog, ha lehozom. Jó. Mondjuk ez nem jó, hogy most nem tudsz támadni. Hát így van. Pedig csak egy ütés kéne gyakorlatilag. Pontosan. Az orktól, és vége lenne a dalnak. Vagy nem ork, mi a Sea Giant, bocsánat. Uh-huh. Hát addig nem aggódok, amíg nincsen tauntos lény. Így legyömösszölni a... egyet, akkor... Legyömösszölni a torkán rengeteg hínárt. Így egy hínárt. Akkor is megeszed a kajdlót. Na, tauntos. Oh, kutyus. Na, ez fájni fog. Okay. Meg fog ölni. Nézd. Három. De hát ez kész. Látod? Te jó ég!
Azt a mindenit háromas életelővel... Jó, megadta nekem, ami jár. Igen, ezt már régen kijárt, hogy ilyen neked. Mit kéne csinálni? Ja, meg még egy ilyen meccset kell nyernem sajnos, úgyhogy ezt még kénytelen lesz végignézni meg egyet. Hát annyira nem szörnyű. Nem, egyébként, ugye? Ilyen 10 percekre így jó így benne beleragadni. Főleg, hogyha szeretted a Warcraft világot, meg a Warcraft univerzumot, mint jelentkezem én. Én nem szerettem. Nem? Jó, Warcraft 3-at azt szerettem, ismerek embereket, akiknek van béta kulcsok. Kérsz béta kulcsok? El tud intézni. Corruption, vagy mi van? Rányomok egy corruption-t, és lesz béta kulcsok. Szépek vagyunk. De jó! Hú, kaptál egy később, ilyen kis furfangos külsejű kis manót. Az a kis manó, azt szeretem. Knife juggler, jajjaj. Ez az, hogyha a játékba hozok egy napot, akkor véletlenszerűen nyom az ellenfélre egy sebzés, és dobálja a késeket. Figyelj, ugye ezt tudod, hogy aki valójában késeket dobál, az nem véletlenszerűen találja a dolgokat, mert... Gát, hogyha én késeket dobálnék, biztos vagyok benne, véletlenszerűen találnék el minden bűnyöt. Eleve nem a pengével. Megfogod, és így hozzávágod a kést. És akkor így a homlokára lepattan a nyele, így ting! És akkor menj a fenébe! Menj a morci lenne. Hú, és most az ellenfeled egy ilyen paladin külsejű akárki. Jó! Hú, és jól kezdi, ennyi. Paladin. És nem is köszönt. Nem? Nem. Na jó, akkor ezért megöljük, jó? Hát előbb is az volt a tervem. Hát és egész jól haladtál, egészen a hármas életedig. Amikor is elbíztat magad is. Ez a veszted okozta. Nem bíztuk el magunkat, nem volt jó alapjárás. Ujjaj, persze. Ez olyan, mint amikor nem szeretem ezt a pályát, meg langol a játék. Az igazi kedvenceim. Nem szeretem ezt a pályát. Ú, tegnap is dotáztam, és így volt egy csáv, aki azt mondta, hát ez nekem most nagyon lagos volt, azért haltam meg, és így azt hittem azt mondja, nem szeretem ezt a pályát, amikor egy pálya van. Az lett volna vicces. Engem a másik, hogy rámászott a macska. Olyan is volt. Igen, a billentyűzetemre. Nálunk előfordul, hogy rám veszik a macska, de nem a billentyűzetemre, hanem így leül a monitor elé, meg közöm, és így néz, és így nem látok tőle. De ezt játék adat még nem adt elő, mondjuk, de... Ez a kedves gazdám, nem látom a vacsorán. Van, hogy azt mondjuk, kedves gazdám, látom a vacsorán, csak én nem ezt kérem. Na, még egy ilyen halember, jaj, nagyon halvérűek vagyunk. Egyes halembereket lehozok, hogy minél többet dobálja a késeket, mielőtt az gyorsabb. Előbb nem hoztak neked szerencsét a halemberek, azt azért észre kell, hogy vegyünk. Hogy is mindjárt meghal. Inkább abba ütök hármat, mint ebbe, mert felesleges lenne. Egyet értesz? Egyet, jó. Oké. Okay. Ti nézem, hogy ez a kis ilyen zsebkendő tüsszentő Habci néni így ott gubbaszt, nagyon viccesen néz ki. Nézd meg, mintha valami... Tök jók az ártól. Mint egy 40 centi magas lenne, és belül néz ki. Ja. Goblin, vagy milyen? De régen volt, akkor kraftoztam. Kérdezd meg, ki Jenzike. Jó van, szóval hiányzik. Nem, hát akkor még nem játszol vele. Csak néha egyébként. Ja, tudom, most jön a Battlefield, meg most itt a Hearthstone. Ó, tényleg itt jön, hát alig kell párat aludnom. Na, most mit szólsz? Előbb is így kezdtük, aztán mi lett a vége? Igen, mondom, hogy ne bízzak el magunkat. Te bíztad el magad. Aztán ezt mindjárt megnyered, aha. Jó, én reménykedtem abban, hogy a számuk nyeremé egy jó győzelmet fognak előrevetíteni, hát tévednem kellett sajnálatos módon. Ritka nagyon. I wonder, hajjaj. Igen, hát alig van 6 lapod, abból aztán nagyon nehéz lehet eldönteni, hogy mit húzol le, abból a 4 manából, amit van. Tudsz neki olyat mondani, hogy I wonder, mert én nem is láttam. Ja, magától beszél. Ja. Ilyenkor megfenyegetem. Az a legjobb. Na. Barátságos vagy. Meg is akadt. Hagyj gondolkozzak. Jó, gondolkozzál. Nagyon jó. De ne támad már! Hát ez kész, megtámadta. Jó van, ez egy bosszúból. Bosszúból lehúzok még egy ilyet. És nézd, csak mörlokok vannak. Tök jó, nem? Működik a sereg. Képzelem, hogy ott egy... Tud hátognak, vagy nem tudom. Kettő... Ezt megöljük, vagy őt támadjuk? Mi legyen? Szerintem inkább őt támad, én azt szívesen. Ne járjunk úgy, mint előbb.
Na, megint három életeleje van. Még a négyek most fordítani. Nyírt ki! Nem fogom tudni, hogyha lehoz valami hatalmas, mit tudom én, mágikus támadást, amivel kinyírja az összes halemberemet. Van az a játék a rettegés Arkhamban, az egy ilyen Lovecraft-féle Call of Cthulhu társasjáték. És annak, az de jó, azzal én játszottam. Az nagyon jó, viszont azt tudni kell, hogy vannak hozzá kiegészítők, és valami három kiegészítő van, és egyik kedves barátom, ő nagy Arkham rajongó, és mondta, hogy a harmadik kiegészítővel együtt játszva nem lehet. Egyszer rendes, jó, biztos be lehet, de hogy nekik soha nem sikerült befejezni egy játékot. Ne, több óra. Szerintem anélkül se. Én így leültem egyszer vele, így egy délelőtt volt, mondjuk abban két óra volt a szabály megtalálás, feladta, köszönjük. De akárhányszor játszottam vele, azt nem lehet meg. Az a lényeg, hogy van, ugye be kell zárni azokat a kapukat a városban, amikkel elizonylani a ilyen káosz erői, így maga megtestesült gonoszt. Valami ilyesmire. Na most, a régi játékban még be lehet zárni. És ha mindent bezártad, vége. Csak hogy a kiegészítőben van valami olyan kártya, amit ha kihúzol, az van rajta, hogy minden kapu megnyílt és eljött a világ vége. És akkor így ülsz ott, hogy most mi. Feljáték. És így vége volt, igen. Időben mi is nagyon sokat társas játékoztunk, csak aztán jöttek a számítógépek. Á, nem, még most is visszaültünk, csak van olyan például, amit számítógépen egyszerűen annyival kényelmesen, nem kell számolgatni a dolgokat. Ugyanaz megvan számítógépen egy csomó ilyen társasjáték egyébként, és kipróbáltuk ott, és annyival... Hangulata miatt, meg persze, a szociális érzékenységed miatt jól leülni a barátaiddal a társasjátékhoz. Igen, imádtam, csak most elkötjük azt a 100 aranyat, amit összeszedtem. Jaj, nem takarékoskodsz, nem takarékoskodsz. Egyébként kellene, igen, befektetni, jó kis, berakni bankba, hosszú lejáratú kamatra, jövő évben lehetne belőle 102 pénz is. Megéri. Ugye? Na, milyen? Ó, arany! Erre volt mindig szükségem, ja nem? Ritka. Azt szeretjük. Ennyi! Ez 3 nap jutalma! Látod, csocsó? Nem hoztam szerencsét. Máskor ráfújjuk a kockáidat. Ne. Megint volt benne két olyan kártya, ami már megvolt. Ja, és van aréna mód. Azt nem is mondtam. Ki lehet ezt is nyitni. Ez ilyen fizetős esemény. Befizetsz, lát, majdnem 2 eurócskát. Igen, jól látod, kerekedik a szemem. Igen, befizeted, akkor részveszel egy olyan versenyen, hogy 3 küzdelmed van, véletlenszerűen kapott, illetve mondjuk te állítod össze a paklikat, de mindig föl kéne 3 lapot, hogy miből állítod össze. Mindig kiválasztasz 30 kártyát, és azokkal a lapokkal kell 3 meccset lejátszanod, illetve nem 3-at, annyit, ameddig nyersz, 3 veszítés után kiesel, és kapsz utána valami jutalmat. Ez kicsit ilyen, hogy mondjam, ilyen szerencsejátéknak tűnik. Elég, nem? De... Benevezhetünk aranyért is, csak amint látod, a 150 arany. Hát mert elköltötted. Ha ma mind a két pakli eredményét megtartottad volna, akkor már lenne rá pénzünk. Hát, nincs kölcsön 2 eurót? Nincs. Sajnálom. 1,79. Annyi sincs. Megadom. Nem. Van a kártyád? Nem, 50-es kamatra. 50-es kamatra, az jó lenne neked. Óránként. Az, hogy is ne. Na mindegy, szerintem jól bemutattuk így a játékot, nem? Ja, még van ranked board, lehet menni ennyi. Hú, de nagyon fantasztikus volt, ezt úgy bemutatta ezt a ranked. Ja, hogyha akarod magad. És mondanom kéne valamit, hogy nekem tetszett-e? Tudom, hogy nem tetszett. Nem, tetszett. Egyébként tényleg? Tényleg tetszett. Játszanál vele? Játszanék, csak nincs rá időm, de egyébként játszanék vele. Hozzáteszem. Jó van, örülök. Na, a PG-n találsz nagyon sok pétakulcsot. Nem tudom, ismered az oldalt. Fogalmam sincs, hogy miről beszélsz. Gondoltam. Meg, hogyha akarod és corruptioned van, akkor mondom, jó, pétakulcsot. Csak el kell nyomnod azt fel. Értem. Na, hagyjuk itt. Aztán majd visszatérünk. Mi volt az, amit múltkor nem sikerült megcsinálnunk? Az a menekülsz a Dili házban. Igen. Van egy ötletem, hogy fogjuk azt rendbe hozni, jó? De ez legyen titok. Fúha, már előre félek. Nem megyek be élőben egy elmekülnyitek a kamerával, ha erre gondoltam. Nem. Nem kell, elég a 8-kár. Blaha. Blahára lezavarlak este éjfél körül szombaton, jó? Oké. És ilyen night visionnel veszek fel a dolgokat. Vicces lesz. Az lesz. Nem sokáig, de én jót rejövök meg.